Most kezdheted a A mesét. 7 kis pillangó, egy fehér, egy piros, és egy narancssárga. Ez a narancssárga és a piros játszhatostak, ameddig ne beborult a ég. És akkor pedig azt mondta a piros, hogy repüljünk fel a piroshoz. Tulipánhoz, az biztos befogad minket. És jelentkeztek a piroshoz, és mondták, kis Tuli, nyisd ki a kelyhet, hadd húzódjunk meg az eső elől. De azt a pirosat beengedem, de a fehért és a pirosat nem. És akkor pedig akkor azt mondta a piros, hogy nem engedett be a keskékéimet, akkor én is kint maradok. Igen? Akkor játszottak tovább, és utána pedig azt mondta a szájga, hogy menjünk a szájgához, az biztos bepocás minket. És az lepkedtek oda, és ez a fiú megkérdezte a sárga, nyisd ki a kelyhet, kis Tuli, hadd húzódjunk meg az eső elől. És azt mondja, A tulipán. hogy ha bejössz, befogadsz, amikor nem mondod, hogy azt mondod, hogy hogyan is van. Úgyhogy a sárga tulipán csak a sárga pillangót akarja befogadni. És a sárgát be akarta fogadni, és azt mondta, és nem engedett be a testvékémet, akkor pedig én is kint maradok. Akkor azt mondta a fehér, hogy menjünk a fehérhez, biztos bebocsát minket. És mi lepkedtek oda, kis Tuli, nyisd ki a kelyhet, hadd húzódjunk meg az eső elől. És utána pedig azt mondta a fehér befújtozátodom, és utána pedig A sárgát és a pirosat. nem. Szegények. Erre azt mondta a fehér pillangó. Ha nem engedett be a testvékémet, akkor én is kint maradok. És tártak egy nagy lapulevét, és azt énekelték a napockának. Napocka, napocka, szűz ki szárnyomat, szárítsd meg. Akkor meghallotta a napocska, akkor pedig meghal, és utána A lapulevél alatt. és kinyitották a szárnyait, akkor pedig megszállította. Értem. És addig játszaloztak, ameddig nem lett ezt fusszel vége. Ügyes volt.